Allergiás? A mágnesterápia segíthet. Közel 30 év óta szenvedtem egy iszonyatos parlagfű allergiában. 4 keresztes allergiám volt. Az allergia számomra egy borzalom volt. Az elmúlt 200 évben a Föld mágnesessége 60%-kal csökkent. A mágnesesség csökkenése ilyen mértékben folyik a Földön, akkor egyre jobban és egyre több olyan betegség jelenik meg, ami 10-20-30-40 évvel ezelőtt elképzelhetetlen volt. Kijelenthetjük, hogy elengedhetetlen a szervezet normális működéséhez, és amennyiben ez károsodást szenved, ha nem avatkozunk be, és nem próbáljuk pótolni ezt a mágnesességet, akkor bizony egyre betegebb lesz az emberiség. Vannak a Magnapress rendszernek olyan módszerei, ahol az egész szervezet belső rendjét, belső harmóniáját lehet önmagához képest jobb állapottá tenni, és ennek eredményeképpen pollenes időszakban, legyen az tavaszi fűfa virág, nyári rétlegelő, legyen őszi parlagfű, vagy kései egyéb virágporok, a szervezet reakció képessége közelít a jóhoz, és ezek a kellemetlen tünetek kevésbé lesznek kínzóak a számunkra. Hölgyeim és uraim, én magam, aki 40 évig allergiás voltam, naponta pollenes időben használom ezt a fajta prevenciót, jó eredménnyel. Ajánlom önöknek is szíves figyelmükbe. Az allergia számomra egy borzalom volt. Viszkedett a szemem, könnyeztem, tüsszögtem, folyt az orrom, és az utóbbi években egy aszmatikus jellegű tüneteim is megjelentek, ami köhögésben merült ki, de ez olyan szinten történt, hogy 100-as zsebkendőkkel kellett közlekednem, és az egyik tüsszentést a másik tüsszentés követte, tehát sem a munkámat nem tudtam ellátni, sem a gyerekeim körében nem tudtam megfelelően tevékenykedni. Az északi és déli pólust használtam elsősorban gerinckezelésre először. Ennek következtében múlt el végül is az a borzasztó hátfájdalom, ami volt a szülést követően, és én azt vettem észre, hogy az április végétől kezdődő virágzásnál nem jelentkeztek az addigi allergiás tüneteim. És akkor kinyitottam a könyvet, és elkezdtem kezelni az allergiás pontkombinációkat is, mert úgy gondoltam, hogy van ebben a mágnesben valami. Nekem azóta sem a gerincemmel, sem pedig az allergiámmal nincsen probléma. Nem kell, hogy használjam a 10 vagy 100 darabos zsebkendőcsomagot, úgyhogy én nagyon boldog vagyok. Közel 30 év óta szenvedtem egy iszonyatos parlagfű allergiában, de olyannyira, hogy már ilyen szteroid injekciókat kellett beadnom, már asztmás tüneteim voltak, éjszaka sípoltam, mint az orgonasípok, és mindent megpróbáltam már, nem volt olyan gyógyszer, amit én ki ne próbáltam volna. Jártam akupunktúrás kezelésekre, az valamelyes talán enyhített rajta, de nem szüntette meg. Meg kell mondjam őszintén, elég szkeptikusan, de hát mondom, veszteni való nincs, hát próbáljuk ki, és akkor a leírások alapján megcsináltam ezt a kezelést, amit hát a könyvben az allergiára leírtak, és a kezelési pontokat is megmutatták. Amikor augusztusban szokott kezdődni nálam ez a pollen allergia, hát a tavalyi szezonban is már vártam, és hát rettegtem, hogy mikor kell befejeznem a rendelést, mikortól vonulok teljes magányba, és hát nem jött, nem csavarta az orromat, nem könnyezett a szemem, és nem értettem a dolgot. Tombol a pollenallergia a parlagfű szezonban, és én nekem pedig gyakorlatilag azt kell mondjam, hogy semmi bajom nincs. Legfeljebb néhány zsebkendőt, ha kellett használnom az egész szezonban. 4 keresztes allergiám volt, ez azt jelentette, hogy 100 darabos papír zsebkendővel járkáltam egész nyáron, augusztustól, ameddig az allergiaszezon tartott. A parlagfűre voltam allergiás, élvezhetetlen volt az élet, mert gyakorlatilag a munkámban mindenben zavart, viszkedett a szemem, folyt az orrom folyamatosan, ki volt sebesedve az orrom, tehát közérzetem nagyon rossz volt, nagyon nehéz volt. Hogy talált rá a Magnapressre? Újságban olvastam, és eljöttem egy előadásra, és megvettük az édesanyámmal, kipróbáltuk, és gyakorlatilag azóta használjuk. Kikezeltem magam körülbelül egy fél éves kezelés után, teljesen tünetmentes az allergiám. Most hogy telik a parlagfű szezon? Abszolút tünetmentes vagyok, mint látszik, nem szedek gyógyszereket, semmit nem kell azóta szednem, és hát teljesen megváltozott az egész életem ettől. Én soha nem azt mondom,
hogy az alternatív gyógyászat az az orvoslás helyett van. Én mindig hangsúlyozom, hogy az orvoslás mellett van helye. Vannak-e mellékhatásai, illetve mi van akkor, hogyha valaki nem pontosan tartja be az utasításokat? A mágnesnek nincs mellékhatása. Ezt számtalan kollega számtalan munkájában írta le. A központ nagyon komoly dokumentációval rendelkezik már, amely a különböző szakterületek elismert művelőinek a véleményét tartalmazzák. Én 13 dologra vagyok allergiás, és amióta mágnes eszközt használom, azóta én nem szedek se gyógyszert, se orrsprét nem kell használnom. Ugyanez van a lányomnál, aki szintén nagyon súlyos allergiás. Magnapress az az általam is elismert kiegészítő eszköz, aminek otthon kell a polcon lenni, persze használva. A Magnapress módszerről bővebb tájékoztatást kaphat az Életfa Egészségvédő Központban. 1055 Budapest, Honvéd utca 40 és a Magnapress csoport tagjainál. Infovonal 061 311 77 57, 0670 311 77 57.